fall is to find that sevenfold. Danger all around you, villains everywhere. Evil lives around you, keep on searching, but beware. Doctor, he's gonna show you. He's gonna help you find the way. Doctor, he's gonna show you. He and his friends are gonna save the day. Dragon Ball, there's always evil lurking till the dragon
Na, hello, sziasztok, üdvözöllek titeket egy újabb csodálatos, fantasztikus streamben, ahol egy sorozatgyilkos nyomába eredünk. Mit tudunk eddig? Először is azt tudjuk, látjátok a képet, a játék már nagyban várja, hogy elkezdjük, hogy a játék 52 fejezetből áll, mi a 25-nél tartunk, tehát még a játék felénél se járunk, és benne van már 6 órán körülbelül, vagy 7, ezt most így hirtelen pontosan nem tudom megmondani, ez a harmadik stream, az biztos. Azt tudjuk, hogy van egy építész, akinek gyönyörű élete volt, tökéletes ház, tökéletes feleség, 2 tökéletes gyerek. Egy probléma volt az építésznek, járni sose tanult meg, és életképtelen volt. Egy nap, egy bevásárlás során a nagyobbik fia, Jason, elveszett. Egy nagy bevásárlóközpontba elkezdtek keresni, majd amikor észrevette, épp egy autó tartott felé, odavetette magát, próbálta a gyereket ellökni, a gyerek sajnálatosan belehalt, Fulszor meg 6 hónapra kómába esett. Ezt követően megtudjuk, hogy kicsi városunkban egy sorozatgyilkos ólálkodik, az origamis gyilkos, akire több dolog is jellemző. 1 kisfiúkat rabol el, 2 esővízben fulladnak meg a gyerekek, akkor megtalálják a holttestet általában sinek mellett, van náluk egy origami, mindegyiknél más, a kezében, és egy orchidea, ami egy common orchidea. Fő karaktereink, az FBI ügynök, dögöljek meg, ha eszembe jut a neve, egy magánnyomozó, aki volt rendőrdetektív, illetve egy random dögös csaj, és az építész. Különböző szálakon próbálják földeríteni, hogy mi is történt, mi is fog történni. Nekem van egy tippem, igenis Ethanre, ő az építész, rá akarják verni a balhét, a rendőrség már ki is adta, hogy ő az origamis gyilkos. Nekem az a feltételezésem, bár lehet, hogy ez túl mainstream, hogy Ethannek van egy pszichológusa, akihez jár, ugyanis Ethannek több kiesése is van. A rendőrség ugye ezt a következtetést akkor vonja le, amikor a felesége, hát kihagytam a lényeget. Ethan a második gyerekét elrabolta az origamis gyilkos, és épp őt próbáljuk megmenteni, és erre kevesebb mint 72 óránk van. Amit megtudtunk, hogy egy gödörbe rakja a gyerekeket a gyilkos, és az, amikor megtelik esővízzel, megfulladnak. Minden családról így kezd kiderülni az, hogy a gyerekek eltűnését követően az apa is eltűnik, ugye Ethanen keresztül nyomon követhetjük, hogy mi történt velük. Kaptak egy fura levelet és feladatokat. Ezek életveszélyes feladatok, sérülésekkel járnak, amiket ha végig csinálnak, akkor a gyerek túl éli. Igazából a fűrész filmekre emlékeztet nagyon ez a sztori, meg rengeteg eltűnt a gyerek és apa elkezdik keresni. Jósa akartam mondani a nevét a Wolverine színésznek, és úristen, mit eszembe a nevek, tehát van egy nagyon jó film, a Börtön, ami arról szól, hogy ott is eltűnnek gyerekek, és egy apa, illetve 2 apa, akiknek a gyerekei eltűnt egy tök jó környékről, gyanakodnak egy emberre, ezt elfogják, kínozzák, stb. És pörögnek a szálak, nyilván nem akarom lelőni, ajánlom a filmet, majd a stream végén jazz chatbe berakom a chatbe. Tegnap egy kicsit nagyon fáradt voltam, nagyon fájt a fejem, meg szarul is voltam, szerintem elkaptam valamit, ma már bekopogom, jobban érzem magam, úgyhogy bízom benne, hogy a stream is jobban fog pörögni, úgyhogy nincs más hátra, mint előre kapjuk el az origamis gyilkost. Remélem ez látszott, hát mindenkinek, amit ugye nem szabad mutatni, mert nem túl barátságos. Jó, akkor Na. Ugye amikor próbáltam a játékot, 2-szer elindítottam, hogy minden oké. Rendben, Golf Club. Ez a 25. fejezet, 52 fejezetes a játék. Ez nyilván változik sok mindentől, gondolom én, de nagyjából a fele közelében járunk csak, úgyhogy ma nagyon meg kell húzni. Holnap megyek a laptopon kicsit upgrade-elni, meg tisztítani, úgyhogy gondolkodtam, hogy lesz stream, de valószínűleg nem. Viszont, ami nagyon fontos, közben figyelünk a sztorit is, jövő héten lehet, hogy lesz egy podcast, a régi podcast társammal, Björnnel, de hát ez még nagyon tervezés alatt van. Sok változást tervezek a csatornán, ő a magánnyomozó,
Ugye mondtam ezt tegnap a pontrendszerben, amik jövőre fognak kicsúcsosodni, értékes nyereményeket szeretnék úgy használni ezeket a pontokat. Ugye a raideken maradás, a rendszeres nézés, ezek mind értékes ajándékokhoz vezethetnek. Értékesek, hát lesz köztük itt a VIP tagság, 5 eurós, 15-20-50, nem tudom, eurós Steam ajándékkártya, lesz pörgetés is, már tesztelgettem a kereket, még nincs beállítva, mert ha gondoljátok, megmutatom. Na, induljunk el a hülyénjárás minisztériuma jelenlegi játékon, na várjál. Most tudom, kívül fogunk beszélni. Ja, őt elvertük ezt a testőrt tegnap. Nem értette soha, hogy mi a dolg lényege, jó? Urahelyi találkozás, nagyon jó. És az egyik halott kisfiúnak az anyját, aki egy kurva, szintén vele egy nagyjából összeállt a nyomozó, hogy segítsen neki. Na, ez biztos találsz ilyen kézmozgatós szarokkal. Illetve megnéztem Steamen, az Xbox controllert valóban nem ajánlja ez a játékhoz, nincs rá jó portolva, úgyhogy ezért is egérbillentyűzettel tolom. Amíg a nagy utódot, a Detroitot tudtam játszani. Várjál, itt fogok szedni a labdát, kontrollerre. Jaj, Istenem, játék, ne legyél hülye. Csak a kamu lens flare-ek nagyon jók ray tracing nélkül. Nyomjuk azért. Ó, bazd meg. Cool. Oké. Ezek a legszarabbak, mert hiába húzom fel az egeret, nem elég neki. No mindegy. Most el fogok ütni ebbe a labdába, hogy elszállott a ringjáig. Vagy nem. Jó, legközelebb erősebben ütöm. Nem az asztal aljára le kell rakni az egeret az ilyen főhúzós manőrek miatt. Aztán ilyenkor bead egy lehúzóst és... Az ő fiánál voltunk kvázi nyomozni. Fia az egyik fő gyanúsított. Az apja nagyon gazdag és befolyásos, és ugye próbálta kihúzni, vagy ki is húzta. És most zavarja a csőrét, hogy... Oké. Na most megint mást kell csinálni. Mindenkinek megvan az ára. Összeset. Mindent akarok. Most már fenyegetőzzünk.
Ezzel az ártatlanságát a gyereknek nagyon jól bizonyította, hogy szönklelte megvenni, de megfenyegetni. Biztos ártatlan a gyerek. Dühös, dühös. Mondjuk, ha ilyen rövid jelenetek lesznek, akkor lehet, hogy hamarabb végzünk. Ami még nagyon tetszik ebben a játékban, ezek a csodás vezetőképek. Ennyi mindenki ilyen para. Szociópatának tűnik. Itt ilyen közeli kép senkiről nem jó, szerintem. Még Plavin Barbaráról se lenne jó. Főleg ebből a szögből. Ő Ethan. Az ő fia után nyomoz, ikességek hülye. Nyomoz most mindenki. Hopp, egy újabb jön. Még egyszer. Van benne valami szerintem. Törd el. Csávókának olyan mozgása van, mint egy rakás krumplinak. Ebbe tényleg van valami hajott. Tudsz zörögni is? Bum. Kulcs. Jó, mondjuk szerencsétlen olyan sérült, hogy zöldjég. Loren? Nem, Loren az a magányúzó. Nem tudom, neki ez a szokott lógni a jóságüt, hogy hívják, akivel volt egy zuhanyzós jelenet. Ja igen, tele van a játék random fürdőszoba jelenetekkel. Zuhanyzások, stb. Mondjuk a csajét, az nem volt rossz. Kurva. Hát én nem adja át, amikor irányítom ezt a brutál félelmet. Na, a fiunkért levágjuk ki az ujjunkat. Imádom, hogy sose tudom, melyik mit csinál. Udva életbe. Mentsük már meg a gyereket.
Az olyan jobban izgulok, mint a csávó. Nagyon durva. Nem mentjük a gyereket. Szia, Viking! A legjobbkor jöttél. Épp egy sorozatgyilkos után nyomozunk, aki elrabolta a fiunkat. Nincs a játéknak hangja? Az egyébként azért jó, mert... Azon nem váltottam képernyőt, én hülye. Bocsánat, én vagyok a hülyém. De egyébként ez lehet, hogy... Jobb is volt, hogy nem hallottátok. Ordított szerencsétlen, mint az állat. Újabb nyom. Izó Viking, hogy vagy? Csak ennyit látunk, hogy még mindig szakad az eső a gyerekre. Érzem, hogy közelebb jutnánk. Roosevelt Street. De én ezt már mikor megmondtam, amikor ránéztem először a térképre. Meg vagyok, köszönöm. Ma kaptam egy ajánlatot. Illetve fölhívtak, amikor mondtam, hogy fasza. Egy másik helyről kaptam egy még jobbat. Holnap reggel 8-kor megyek tárgyalni. Azt meglátjuk. Who wins. Úgyhogy most kezdenek szépen lassan, lekapom, rendeződni a dolgok. Aztán sok terv van. A csatornával is. Sporttal is. Munkával is. Plusz munkával is. Úgyhogy I hope so. Fasza lesz minden. Jaj. Úgyhogy bízom benne, hogy alakulnak a dolgok. That's affirmative, Lieutenant. We're in position. Perfect. Nobody moves until I give this signal. Is that clear? We nail him as soon as he sets foot outside. Right, Lieutenant. Lucky that patrol spotted his car. What's he doing in there? Beats me. You're the profiler, right? I thought you were supposed to be right inside the killer's head. That's just it. Ügyeletes detektív, az FBI nyomozó, random bombacsaj. I know what the jury's gonna choose between your theory and concrete Dicsérezel? proof. Harmadik, vagy melyik? What the fuck is that girl doing there? If Marsh comes out now, she's gonna be in trouble. What do we do, Lieutenant? Want to get her out? No, stand down. Ennek a nőnek a feneke, komolyan mondom, többet szerepel, mint bárki, vagy bármi más. Nem hova kell menni. The cops don't know me. I could just walk into the building without being noticed. I've got to warn Ethan. The police. They staked out the building where Ethan is. Vagy körbe kéne menni. Aha. Dragon Ball. She's going inside. Maybe she lives there. Us just as well. We don't want anyone hanging around if Mars comes out. Ethan, what happened? The police. They're out there. I think they're here to arrest you. We've got to find another way out. Vág az ujja. Ömli belőle a vér. Shit. What's he up to in there? Má. Wait for a go on my word.
A solution. There's gotta be a solution. Random női piszi. Come on. Think of something. Azt Think hittem, of hogy something fast. We've got to get out of here fast. The cops Minden are ez gonna a break in válasz. any second. jó, itt olyan sok mindent nem tudok kezdeni. De ne! Erre gyere, erre. You can't get out that way. Good, good. Alakulunk. Shit. It's too high. Oda húzod a kanapét? Jó, akkor dobsz. Ha már így rázoomolta. Ready on my go. Stay here, Jaden. Out of the question. I'm coming with you. 2 men at the door, hold your positions. It's a go. Azt meg. Nem fogunk kijutni. Come on, let's go this way. Nem fogunk kijutni. Épp hogy? Hey, you, don't move! I'll shoot! Come on, quick. I can't. Hands in the air! Shit. Lieutenant, there's a man and a woman exiting the alley. A woman? Shit! It's that girl who went in! Everybody downstairs! They're in the alley! Follow them! The subway. Jaj, a hülye járásminisztérium tagjaival kell itt átvenni, az gyönyörű lesz. Don't move! Elkaptam. Fugitive on the loose, get arrested by Blake. Hát ez egy fasz achievement. Mondjuk én a rendőrségre mentem volna az infókkal. Hoppá, kikresselt a játék. Hát ez csodálatos. Na most mi van? Hello 2023. Oh. Brutál grafika megterhelte a 3080-at meg a Ryzen 9-t.
Legalább a mentés megvan. Bízunk benne. I'm not here to judge you, Ethan. I'm trying to save the life of your son. We still have time, but it's running out. Help me, Ethan. Tell me what you know. I'm gonna lay my cards on the table. I don't believe you're guilty. I know Good. that sounds strange, but I have my reasons. Good. But you are gonna have to help me to prove your innocence because the Ethan, odds ne are legyél stacked hülye. against you. Look at these, Ethan. Look at these. 8 photographs. 8 lives taken. Drowned in the goddamn rain. Recognize this one, huh? That's your son, Ethan. Sean. That's Sean. He is still alive. Talk to me, Ethan. Say something. You've lost, Ethan. What will you gain with one more victim? Huh? Eddig itt az ártatlansága, most már nem. Jó, Blake-et meggyőztem. I kidnapped my son. But I can't remember what happened. I don't know where he is. But the only way to find him is Pszichológus to vagy let gyilkos. me out of here. I'm the only person who can save him. You don't remember anything, but you think you're the origami killer. I'm sorry, Ethan, but you're gonna have to do a lot better than that if you want me to believe you. I love my son. I love my son. If you keep me here, Sean is going to die. Mhm. Mi nem bontod el a részleteket? Time's running out, Ethan. And frankly, I don't care why you did it. The only thing I want to know is where you've hidden Sean. I don't know. I would already have saved him if I knew where he was. Okay. This is your last chance, Ethan. And this time, I suggest you think carefully before you answer. Where is Sean? I told you I don't know. Vannak problémák. Wrong answer. Blake, what are you doing? This guy's a killer. He's got no fucking rights. He's gonna tell me everything. Nem. If you beat him, his confession's worthless. They'll throw the case out. You fuck! Are you gonna... Carter, stop. I'm gonna report you for this. Go ahead! Get the hell out of here! I couldn't stand you from the very beginning, Norman! Now get the fuck out! Nem, de... Nem, erre jössz. Nem tudok semmit csinálni? És nincsenek ott, hát ez kurva jó. That is not the way it's gonna go. I'm gonna tell the whole story to Captain Perry. Blake is trying to beat a confession out of Ethan Mars. You've got to do something! Which is more important, Norman? Finding little Sean Mars or sparing that lowlife a few bruises?
You can't make omelets without breaking a few eggs. God damn! Ethan Mars is innocent! We've got to get back to looking for Sean if we're to have any chance of finding him alive! This case has worn you out, Norman. You need some time off to think it through. Gyerünk. Vedd be a drogod. Mi is lehet egy gyilkos? Igazából bárki lehet. Backlogic. Ez jó. Hát ez is nem olyan bonyolult. Your vodka, sir. Thanks. You look preoccupied, if you don't mind my saying so. Problems with the investigation? Na jó, bár... Blake is convinced that Mars is the killer. Ja, ez várja, Not ez... you. I thought there was some evidence to that effect. That's true. But it just doesn't make sense. His psychological profile doesn't fit. Neither does the geolocalization. I can't see this father drowning 8 victims before kidnapping his own kid. Mars is not the origami killer. I'd stake my life on it. Then who is? I haven't the faintest fucking idea. Maybe you should review the evidence in your possession. That's just what I was thinking of doing. Oh, one last thing, sir. You should be careful not to overindulge in you-know-what. It can be dangerous. Very dangerous. I'm trying to keep a handle on it, but that's difficult. It gets more and more difficult. It'll end up killing you if you're not careful. That would be most unfortunate, sir. Oké. Ariban vagyunk. A virtuális valóságban. I hope so. Kurva jó ez a jelenet. Most ment? Well, well. Looks like there's something new. The video recording from near the park on the afternoon showing Mars disappeared. I doubt there's anything on it, but you never know. Elemzés. 1,583 vehicles identified. That's not going to help me find the killer's car. Maybe if I cross-check it against another clue. A kocsi nyoma. Másik irány. The
killer's car is probably a Chevrolet Malibu 83. A Chevrolet model corresponding to the tire prints passed at 16:02 heading for the park, when in the opposite direction at 16:37. That could fit the time that Sean Mars disappeared. Could it be the killer's car? Pity we can't see the driver's face. Igen, milyen egyszerű lenne. The car was stolen. Let's see. A certain Jackson Neville was suspected of stealing it, but the charges were dropped. Not enough evidence. Szia Tomi, hello, hello. Sosincs elég adat. Viszont van egy... Ez ki? Jackson Neville, aka Mad Jack, involved in several cases of buying and selling stolen vehicles. Considered to be very dangerous. This guy might have provided the killer with a car. It's a pretty slim lead, but it's all I have right now. Interesting. Sokra nem jutottunk, de... Jó. Ez a baj, hogy itt börtönben van, nem teljesíti a feladatokat. Azt meg... Milyenek monoklia van? Nem tudod csinálni. I gotta find some way to get Ethan Mars out of here. Even Did if there's Mars only a 1 in confess? 1,000 chance he's telling the truth, he may still be not able yet. to save his son. He lost consciousness. We'll give him a break and then we'll get back to him. You must be tougher than I thought. Tough or not, he'll crack. They all do. In any case, congratulations, Lieutenant. You've done a fine job. I've called a press conference. Gonna kick off in 1 hour. I expect it'll be quite an event. Don't you want to wait until we actually got his confession? No point. We've got him dead to rights. That's all the press wants to know. Hülye politikus Ethan szar. Mars is innocent. He truly believes that he alone can save Sean. What if he's right? I'll play those odds. I should consult my superiors. Maybe... No, that's stupid. I gotta handle this on my own. Nem. Nem tanultak megjárni. Látod? Elég balfaszul mennek még, de hát ez van. Majd Detroitba elküldik őket a járás technológiai intézetbe továbbképzésre. Ezt jó megverték. Has he confessed? Not yet. I see. Leave us alone. Lieutenant Blake said to... Please, leave us alone. Right. I'll be at the door if you need anything. Christ. Are you all right, Ethan? I gotta get out of here. I've gotta save my son. Let's see what I can do. Should be able to get him out of here without being noticed. A számokat mutat. Shit! What am I doing? Helping a suspect to escape? That'll cost me my badge and earn me a 10-year stretch.
Gotta find some way to get rid of the guard if I want to free Mars. There should be officers' raincoats all over the place. Gotta find one and give it to Mars. Oké, akkor mission hőkabát. A camera. There's a surveillance camera in Mars's room. Must be some way to turn it off. Oké, ez nem lesz nehéz. Gary, you can take a break. I'll keep an eye on him. You sure? Actually, I was busting for a piss. If you need to adjust his handcuffs, the keys are on my desk. Köszi. És aki a deszkám? Melyik a deszké? First, get rid of the cuffs. Üres asztal. Nem az, ott van még egy. Annyira nem lesz ilyen mozgásától. Azt mondta, hogy pont a Blake melletti asztal az övé. Nyilván. Kurva kincs, ki a gyilkos, meg mi a vége ennek a játéknak. Egyre jobban, ahogy megyek bele, úgy leszek egyre érdeklődő. That's it. You're free. Here, put this on. They're having a break. If you're quick, you'll be able to slip out without being noticed. Head straight to the exit. Don't stop, don't talk, don't even think. Just walk. I don't know what to say. Just say you're gonna save your son. I hope I won't regret that. Hát azért van rá szansz, hogy yes. Azért nem értem, miért nem gyűjtenek nyomokat. Less than an hour ago, we heard from the police who have identified the man thought to be the origami killer. Ethan Mars, father of the kidnapped victim Sean Mars, is on the run and should be considered armed and dangerous. A police manhunt is now underway, and they hope that they will soon be able to announce the apprehension of this dangerous lunatic. Jött a begyes faros I brought maca. some food. I didn't know what you like, so I brought some of everything. Okay. I hope that's okay. Tényleg, mint a két labda verekedne a farmerjában. Any cops? No, I think we lost them. The guy at the desk, though, he gives me the creeps. I don't trust him. Sose szabadom ott a You're all recepciósodba over the bízni. news reports, Ethan. Every cop in the country will be hunting you. They say you're the origami killer. Is it true? Are you the killer, Ethan? Valakibe bízva meg. Bizalom. I
I sometimes have these blackouts. Times where I don't know what I'm doing. As if I'm someone completely different. Mhm. The only thing I remember afterwards The bodies. is the bodies. The bodies in the water. Why are you hurt, Ethan? Why were you in that apartment? I think my other self is testing me, testing my love for Sean. He wants to know if I love my son enough to save him. That means there's some part of me that knows where Sean is. But the only way to find him is to go through these trials. Why can't you tell that to the police? And tell them what? That I'm a schizophrenic who drowns his victims and has kidnapped his own son? They'd never let me go, and I have to stay free to save Sean. Skizofrénia I have nem no vicc. choice. I'm his only chance. When Sean is out of danger, I'll turn myself in, but not until then. You can't keep going like this. You're destroying yourself, Ethan. Ez a csaj mit keres itt, azt viszont mi nem tudjuk. Finding Sean is the only thing that Jó matters. fejséből van, de neki mi a sztoria, vagy... What? Neki is fura There álmai has to be vannak. another way. You don't understand. Time is running out. Sean will be dead in a few hours. I have no choice. Hűha, már csak pár óra van vissza. Please, Madison, leave. Forget everything that's happened. There is nothing more you can do for me. If you want to help me, leave. Leave me to do this on my own. Megverem egyszer, ez biztos. De felpofoznám. Ne menj el, Madison, szükséged van rám egy életképtelen szar. Madison? Madison? Ne! Oké. Átvezető videó, oké. Dobozom. Ja, ott az asztalon. Jó van, jó elraktam. Erős fogadásokban vagyok, hogy ez a csávó nem éri túl. Kész megölni valakit, hogy megmentse a fiát. Brad Silver 6781 Longway Road, Lexington. Ölje meg, küldjön képet, megkapja a jutalmat. Bázd meg. Na, a morális rész itt lesz erős, mert saját új levelgessen, az oké, de valaki másnak az életének a kiontása azért, hogy a saját fiunkat megmentsük. Semmit nem tudunk róla. Semmit nem tudunk róla. Lehet, hogy egy jó ember, egy családapa. Lehet, hogy egy rohadt geci. De egy rohadt geci, és akkor is van-e jogunk eldönteni ezt? Ez itt a kérdés. És a tét a fiunk élete. Ami nem garantált. Nagyon nem. Manfred! Manfred! Anybody home? Aha, nem tudom, gyere! Cssz meg! Ne táncolj! Itt van Manfred. Hi there, Manfred. Who is it? Scott. Scott Shelby. Do you remember me? Scott? Manfred nagyon öreg, ha nem vették volna észre. Oh, yes, of course. Well, good to see you. How long has it been? Oh, about 10 years, I guess.
my age, time means nothing anymore. I Saúnéban még repair sokat ülnek. clocks, but I try to forget about time. How about you? Are you still with the police? Oh, no, I quit. I'm a private investigator now. This is Lauren. She's a friend. Hello. Oh, hello, young lady. Well, this calls for a celebration. I've just the thing. Wait there. I'm sure I saw a bottle of scotch around here somewhere. De ígyunk. Ez a legjobb, amikor egy kisgyerek élete van. Miért Madisonhoz egyébként? Do an old man a favor, would you, Scott? Tell them to call back this afternoon. Persze, ha oda tudok menni. Hello? Yeah, this is Manfred's. He's not available right now. Could you call back later this afternoon? Thanks. Régi írógépek, órák. Valit vidd. Loren. Így is nehezen megy a járás. Hát még te nehezíted. Well, to old friends. Do you like it? Yes, it's beautiful. Na dolgok, amely odaadnám. It's a Stradelli, crafted in Venice in the 18th century. It's one of my favorite pieces. Shelby az iszik keményen. Tell me, Scott, what brings you back after all these years? I'd like you to have a look at an envelope. I thought maybe Yeah, you could yeah, tell me about the régi typewriter that was used to type the address on it. Oh, let's have a look. Now, could you pass me the magnifying glass from behind the counter, Oh, sure, I'll please? get it. My eyes are beginning to fail me. Ó, már megint egy fürdőszoba. Ja, akkor az accountról az telefon volt. Jó. Fürdőszobát, ezt köszönjük szépen, hogy megint bedobtad a játék. Aha, kezdődik. Oké, megvan, megyünk. Járok, apa, igazi kisfiú vagyok. Thanks. Now, let's see what this envelope has to say for itself. Ilyen kalambós egy kicsit ott voltak ezek a... Yes, the shape of the T's and the F's is typical of that model. Produced between 1907 and 1924. Yes, no doubt about it. It's a Royal 5. És hogy előrébb vagyunk? These typewriters, are they rare? No, they're fairly common. I'd say many folks have one gathering dust in an attic or in their cellar. Are there many places around that could repair one of these? I bought the company's entire stock of spare parts for a song in '64. Well, they were going to take them to the dumpster, so I got the lot. Anybody around here who has one that actually works has been to see me at one time or another. Do you keep a record of all your clients? Oh, yes, indeed.
At least the ones who pay. Any chance I could get a peek at that? Yes, of course. I keep my account books in the office. If you're not in a hurry, I have a list of all the clients who ever bought a Royal 5 or had one repaired. Yeah, that would really help us out. Delighted to help. Give me 2 minutes, and I'll be right back with the list. You think the killer's been here? If he has a 1920s typewriter, he may have needed Manfred's services to get it fixed. We'll know when we get the list. Él még túl bácsi, ami kihozod a listát, és legyen rajta a gyilkos, gyanús gyilkos feliratta, ami az érzésen Lawrence zsebre fogja rakni. Bácsi meghalt miközben. Hello? Manfred! Hello? Your call is logged, sir. A police car will be there in a few minutes. I need to know who you are, sir. Sir? Hello? Oh my God! Yeah, He's dead. Oh, God. Vicceltem az remélem túléli a bácsi, amíg visszatér. Jobbakon jött be, aki megölte. Scott? Oh my god. What are you doing? I'm calling the police. The killer has already called the police. I think he wants us to be his scapegoats. We gotta get the hell out of here. What do you mean? We have nothing to do with his death. We were just here when it happened. Look, we're running out of time to find Sean Mars. The last thing we need is 24 hours in a police station explaining this whole thing. Well, so what do we do? Ki tudhatta, hogy Watch the front door. I'll get rid of our fingerprints from everything we touched since we came in. We better work fast. The police are gonna be here any minute. bazzá. Telefon. Viszkis pohár. És a báb. Ezen rossz. Nagyító, az is volt. Jó? Nem kérdeztem ki tő. Töröd már. Jó, rendőrnyomozó volt a telefon. Ne! Istenem! Where did we leave Prince? Gotta remember. Fast. Igen, azt tudom. Istenem, fordulj már arra. The office window. Might have left Prince there. Scott, are you gonna be much longer? The police will be here any second. Poor old man. He didn't deserve to go like that. We're running out of time. Gotta move faster. Jó, hát én mennék. Don't forget to clean Lauren's prints too. Don't want her to be mixed up in this.
Máshoz nem nyújtatok. Kell lennél valami még egy pohárnak. Ott a pohár. Haver, ott a pohár. Quick. Gotta find everything Lauren and I touched since we came in here. The glasses. The telephone. What else? Jó, szerintem... That's it. We're done. You get all the prints? I got what I got. It should be enough to prevent them from finding us. Come on, let's go. Egyébként szemet, hogy boltba még kellett örülni, hát bárki bejöhetett ide. És nem vittük el a listát. Ó, bazd meg! So, you claim the victim was killed while you were in his shop, correct? Yes, he went to get something in his office. A few minutes later, I went in to see if he was okay. That's when I found him. You should have called the police immediately, Mr. Shelby. Would have saved us dragging your ass down here. Listen, we had nothing to do with his murder. We were only there by coincidence. I just wanted to spare myself a few hours declaring I didn't see anything to a police officer. PI or not, Mr. Shelby, don't leave town. And if you end up next door to any more dead bodies, remember to call us. Okay? Ez meg ezt a kurva telefont, most ez az időt vesztettünk. Well, well, Scott Shelby. You in trouble again? Wrong time, wrong place. You know what it's like. Don't sweat it. I'll take care of it. For old time's sake. Thanks, Carter. I owe you one. Carter Blake. You on to anything at the moment? Well, I got some ideas. Nothing concrete. Well, if it goes beyond the idea stage, you'd tell me about it, wouldn't you, Scott? Sure. Carter is egyre gyanúsabb. Blake hadnagy. Where are we going? I'm taking you home. This is getting way too dangerous. No way. We're partners, remember? We had a deal. Szépen. This isn't a game, Lauren. Manfred was murdered because he knew the identity of the killer. He was 10 feet away, for Christ's sake. No. I can't take a chance on the killer getting that close to you again. I'm not a child. I know what I have to do. I want to find my son's killer. You're not going to stop me. You're gonna be a good girl. You're gonna go home and let me get on with my investigation. Jó kurva néninek tetszik lenni. Stop the car. What? Ha? Stop the fucking car! Mi a fasz? Ezek a reakciók. If you're not gonna help me find this bastard who killed my Johnny, I'll do it on my own. This girl's stubborn as a mule. She doesn't let up, with or without me. It's all my fault. I should never have let her come with me. I can't just leave her like that. She'd do anything to find the guy who killed her son. Lauren! Crap, I have no choice. I guess I'm doing this to protect her. I miss him.
miss him so much. I'd do anything to hold him once again in my arms. Gyere, öreg kecske! Nyald meg a sót! Erre gondoltam dédelgetés alatt, de jó, azt hittem megöleli. Pedig ez az arcát megfogja, és akkor... Most tricimafláns. Új bónuszt oldottam fel. Nem tudom, jól haladunk egyébként. Nagyon kíváncsi lennék, kurva jó lenne tudni, hogy most már mi a faszom, mert kezdek ideges lenni, vagy izgatott, nem is tudom, mi ez az állapot. Oké, morális döntés. Hú, bazd meg, lőjük le, ne lőjük le. Nem tudunk róla semmit. Yeah? What do you want? Oh, fuck it. I said 1,000 times that I don't... Hey! Take it easy, man, huh? Keep cool. What do you want? Dope? Money? Tell me what you need. Sure we can make a deal, huh? Drug dealer. God, I'm gonna blow your brains out, you son of a bitch! You think you can come into my house and steal my dope? You're gonna be shooting up in hell, motherfucker! Elkéstem. Nowhere to hide, junkie asshole! Jó, ez egy drug dealer. Hát én már biztos vagyok. Hold it, man! I give you whatever you want. Got dope? I got cash? You want some dope? Please. Please don't kill me, man. I got children. These my girls, see? This one's Sarah, and a little one, that's Cindy. Please, man. I want to see them again. Please. Please don't shoot. Vagy egy pedofil. I'm a father too. But I have no choice. Reméljük pedofil volt, sem az ő gyerekei. Már húzni nem hívták a rendőröket, lövöldözés volt. Menjünk már innen. Jézusom, mindjárt megfullad.
Hotel, Roosevelt. Nem. Roosevelt az biztos. Roosevelt. An origami figure. One more trial, and I'll know where you are, Sean. Éljük túl. Nem lehet többen is. Okay. Mad? It's Sam. I got your information. The owner of the apartment in Marble Street is a Dr. Adrian Baker. He's a struck-off surgeon that used to sell drugs to junkies on the quad. He made some cash and bought up some cheap-ass apartments, including the one in Marble Street. Of course, he got caught. He did a few months in prison and was struck off the medical register. Interesting. Thanks for the information, Sam. I owe you one. Hey, Mad, be careful, okay? I'm on it. Talk to you later. Megértem. The owner of the apartment where Ethan cut off his finger lives here. It's not much of a lead, but it's all I've got. Szerintem nem nyitnak meg itt ajtót. No. Ooh. Hi. I was told that you could get Bitropin. Ez olyan, mint Office-ból a... Without a prescription. Így hívják az arcot. Sorry, you were misinformed. Goodbye. Hold on. I really need your help here. I can pay. Well, why didn't you say so? Please come in. So, you're looking for Bitropin, my dear? Are you having trouble sleeping? How much do you need? I don't know, about 3-4 boxes. Well, no, that shouldn't be a problem. Would you like a drink? I was just about to have one. Persze. No, thanks. Well, alcohol helps take the edge off the pills, don't you think? Anyway, we should drink a toast to our first deal. Not spooky. Not strange. Teljesen normális a csávó. I haven't seen you around here before. Who told you about me? It's a tight neighborhood. People talk. Can you get other types of medicine? Everything has a price, my dear. What about you? Do you have a price? Forget it. I'm not for sale. I heard you had some apartments for rent. I'm looking. Sorry, darling. Those are all booked up. Shame. I was looking for something around Marble Street. You're not drinking? I'm not really thirsty. I'll get your prescription. Won't be a moment.
Wait here. That guy gives me the creeps. I better take a look around to see if I can find anything before he gets back. Quick. I gotta find something. The doc seems to be interested in property, amongst other things. Tudnál járni, de jó lenne. Blue Kék laguna. Jaj, de jó. Could the doc be the origami killer? És tudom, még There's something about the way he looks. Halló, gyerekek? Surgical gowns? I thought he stopped performing operations. Must be some kind of a weird nostalgia for the Azt hittem, ott past. lesz a tükörbe. Nosy little ferret. Smack. We're gonna have some fun together, my darling. I promise. Smack. Megértem. Say hello to Matthew. He claimed he had come to the census. Another one of those goddamn government spies. So, you're interested in my Marble Street apartment. I rented to my friend Paco, if you must know. I have no idea what he does there. Maybe that's where he fornicates with his dancers from the Blue Lagoon. Bő, nagyból jó lesz. Érzem már. To be honest, I don't give a damn. Just as long as he pays his rent, he can do whatever he likes. But enough with the chit-chat. I miss surgery, you see, so I take every opportunity to practice. I don't have any instruments here, so I use whatever comes to hand. I hope you won't hold that against me. Hold tight. This might sting a little. Mi a fasz? Nem már! Valami történjen már. Have you ever noticed, as soon as you start to do a little housework, someone always comes calling? I'll get rid of our visitor and be right back. Don't move. I won't be long. Gyerünk. Hello, sir. I've come to bring you the word of the Lord in the form of these magnificent Bibles, which I will gladly leave with you in return for a contribution of only $5. No thanks, I'm not interested. Come now, brother. I cannot believe the word of the Lord is of no interest to you. We, his humble flock, should walk in his steps, which St. John has said. Thanks a lot, but I don't need any.
Jó, dobálózzunk. Elbasztam. Gyerünk! De keményebb embereket is elintéztél. Nem áll. Nem hallhatsz meg. Azaz. Szép volt, Madison. Te egy kicsit capable vagy. The dog, do not drink the dog's beverage, az oké. És szerintem miért a orvos visszatér. 2 achievement, király. FBI ügynökként veled mi lesz? Én a pisztolyt is vinném. Na jó, akkor hagyjuk itt. Tök jó döntés. Támogatom a döntésedet. Goddamn rain. Soaking wet. Mad Jack is suspected of stealing the car I'm looking for. Might be worth asking him a few questions. Feeling sick. Got the sweats. Hands are shaking. Hope this works out all right. Hey, Cracker! What you doing in there? Belül a kocsiba hagytuk a kulcsot. Norman Jaden, FBI. Can we talk for a minute? Yeah? I'm looking for the owner of a blue Chevrolet Malibu 83. I don't give a damn how the car got here, or whether you stole it or not. I just want to know who bought it from you. Sorry, man. Don't ring a bell. I got a real bad memory for names. Perhaps I can help you to remember. If we find out that you sold the car to the man we're looking for, you're looking at some pretty solid time inside, Jackie boy. Még egyszer mondom, jó ötlet volt a pisztolyt a kocsiba hagyni. You trying to scare me with your big talk? I never saw your damn car. Now take a walk. Hoppá, fölvettük a szemüveget. Blood. Now why is there blood here? Oh. Várj, itt sok minden van. Itt mi van? Ó, bazd meg.
One of your cop buddies asking too many questions. I had to solder up his little mouth. Mi? Elraktuk a pisztolyt? Hands on your head, pig. I ain't got time to be playing around with you. Let's just get you out of sight and finish you off. Most már felmondhatnánk is. Enough fucking around. Now you're gonna tell me about the man with the blue car. Go fuck yourself in the ass. Last chance, Jack. Make it easy on yourself. What you gonna do? You ain't got them killer eyes, so what? You gonna cuff me? Do you like fireworks, Jack? Cause I bet them gas tanks are gonna blow up real nice. Shit, man, don't mess with the gasoline. Well, just say it was an accident. Or rather, I'll say it was an accident, cause you won't really be able to talk, will you, Jack? You one crazy motherfucker. You out of your mind, man. No, I don't know nothing about the guy. He wanted me to get rid of his dirty car, get him a new one with false plates. He paid cash, and I ain't the questioning kind. Said I was supposed to drop the word to a guy named Paco down at the Blue Lagoon when the car was done. Now, that's all I know. We'll continue this discussion down at the station. You're under arrest. You have the right to remain silent. Anything... Ajaj. Shit, not now. Anything you say can and will be... Hey, you look like you got a problem, man. Tartsd magad egyben, tartsd magad egyben, tartsd magad egyben. Turn around. Kezdek feszült lenni, érzem. Ezek dugni fognak, az biztos. So, you think the origami killer killed Manfred? That makes sense. Didn't want him spilling his guts. Honnan tudta, hogy ott vagytok? And you suspect Gordy Kramer, right? Oh, him or one of his men. Gordy has the time and the means, not to mention the fucked up attitude to go along with it. He's only a suspect, but he's a pretty guilty looking one. Are these your files on the case? Yeah, I've been working on him for a couple of years. I built up a mountain of paperwork. Magazines about origami? You think the killer could have subscribed to one of those? If he was even remotely interested in origami in the last 30 years, his name may be in there somewhere. Trouble is, there's over 500 names. That gets us squat. I'm starving. Do you have anything to eat? Well, I'm no chef, but I should be able to make some scrambled eggs if you like. Great. I'm soaking wet. I need to warm up a little. Is it okay if I take a shower? Be my guest. Go in my bedroom, it's the next door. Gondoltam, hogy... I'll cook up the eggs while you're under the shower. Serpenyő, van.
Végre egyszer egy hűtőbevást is kiveszünk. 2 tojás. Jó nagyok. Üzenjük, tudunk tojást csinálni, azért ez menő, srácok. Ugye nem? Szépen belerak. Ebből úgyis dugás lesz, azt érzem. Jaj! A székem megint önálló életre kelt. Miért nem mennél meg tudni? Nagyon szép tojás. Én csináltam. I took the liberty of borrowing your bathrobe. Looks better on Szívesen you. láttam magamat benned. I don't really like raw eggs. Maybe I should have told you. I'm sorry. I told you, I'm not a great chef. It's Honnan okay. kellett volna tudni, hogy ró? Hát... What's that? The notebook I took from Manfred's place. According to this, about 30 clients bought spare parts for Royal machines in the last 10 years. The killer may be one of them. Oh, you know, checking out the alibi of 30 clients one by one, that's a lot of legwork. Except that if we cross-check them with the list. The list of subscribers to Origami magazines. You still got that, right? Yeah, of course. Lauren, wait. Bizony, Laurennek van esze. Gondolkodik. Én megenném azt, mindegy. Én egyébként nyálkáson szeretem a rántott, nem szeretem, hogy túl van sütő. Na, a hülyejárás minisztériuma. If the killer really used a royal typewriter and if he subscribed to an Origami magazine, his name should be on both lists. Well, Lauren, I mean, that's just an assumption, but yeah, I suppose. His name is here somewhere. Help me, we're gonna find him. Igen, a csücsei az arcról, bár ő elég lapos, de hát ez van. Bedizon, az nem neked van, az itteni. Ethan. Ez a montásban azért nagyon kemény. Nem halljuk a nevet. Gyújj, de csúnya ez a nő. The only guy whose name was on both lists died when he was 10. What are you gonna do now? Dig up his coffin, make sure he's dead? I know it doesn't make any sense. Unless the killer was only using his name. But why use the name of a kid who died 30 years ago? Valami akadozik. Ilyen fasz. Well, that's what we came to find out. The name is John Shepard. It should be on a grave around here somewhere. Póló, igen. You never give up, do you? Time to look for John Shepard's grave. Elindítjuk, akkor én megyek a másik irányba. Gyere utánam! No, kövesse. Csávó nekem egy gyanús. Excuse me. I'm looking for the grave of a young boy who died about 30 years ago. His name was John Shepard. Azt ez is én szüleimtől The kaptam. children's graves are in the next plot. Thanks.
De ne váltogasd a kameraszögeket, játék. Ja, ma a Rick and Morty-s pizsamám, azt meg ahogy ebbe a Pepco-ba vettem 1500 forintért, vettem rögtön 3-at. Hoppá, na várjál. Nem lett hülye Lauren, ennyi intelligenc. Mi az, hogy Thomas David, Theodore Brown, mindegy. Még azt sem tudom, milyen nevet keresünk. Na. Ez az életem tudsz járni. Ez az első. Sérülünk plot. De ez... Aha. Tehát ilyen olaszok. Ott csak olaszok. Itt nincs kirekesztés, de ott csak az olaszok. Lauren azért... Névtelen. She's convinced she's onto something. And here's me, thinking we're wasting our friggin' time. I found it! És akkor én ide teleportálok, jó? Mit szólsz ez a megoldáshoz? És ott az origami. Aha. Origami figures. That's one hell of a coincidence. Babáknak kanapét, vagy what? Erre lefele akarod húzni? These flowers are fresh. Looks like someone's still tending the grave. Oh, youngin'. That one I knew well. You knew John Shepherd? I've worked this graveyard nearly all my life. Beesett kurva is I remember megfulladni. what happened. It was in 77. October, I think. Igen, megnézem majd. Yeah, good for nothing hoodlums, get the hell out of here! God, beat it, you lousy no good brats! Come back when your fucking mother comes home from work. He's drunk again. Ah. What are we gonna do? It's pouring rain. We're gonna get soaked if we spend a day Nem az outside. egyik a gyilkos. Well, this won't get beat. Little rain never hurt nobody. Come on, let's go play. Heavy rain. Heavy rain. Bet you can't catch Heavy me! rain. Heavy rain. Jonathan. Jó. Hadd halljak meg. Folyunk, hogy én fogok meghalni. De én vagyok a gyilkos? Hát valamelyik a kettő közül biztos. Heavy rain. Heavy rain. Mi lenne, ha megváltoztatnánk a múltat? John is waiting to give me a boost. I better catch up. Jó, én nem akarom meghalni. De, haver. Nyomom. Ezt nem értem. Yes. Very sure. Yeah, gyere már, dagadék! John is going too fast. He never waits for me. Mi a faszom értelme?
Bocsánat, ezekkel a teleportásokkal nem tudok mit kezdeni. Hát ez valami csodálatos. Jeez, you're nothing but a slowpoke. Most már halljatok meg. Bet you can't do that. Move your ass, I'm waiting. Remélem föl kell téged húzni, de meg felugratok, hogy értetlen. Jó. Sztori miatt játszunk a játékkal, nem a csodálatos mozgás miatt. Jeez, you're nothing but a slowpoke. Előbb oda értem, mint a játék gondolta. És így szarul jött ki. Jó, óvatos. Oh, ne. Jó, What mindegy. you doing? You're coming or not? Jó. Hát a pátyer egy fasz. The construction site is empty. Makes for a great playground. Anyád is ezt mondaná. Bármikor, ahogy apától hallottuk, egy alkoholista kurva. Igen, gyönyörű játszótér. I think you went down here. Ott van. Oké. Yippee-ki-yay! Motherfucker! És a bátyja már mászik. You don't need to do this if it's too hard for you. No chance, I can do it all right. Just you watch. Aha. Átmentem a 2 kilométer magas szaron, de ide nem tudok fölmászni. De izgé. Ez lehetett volna egy átvezető videó is. Nem tudok azonosulni azzal, hogy miért lesz gyilkos a gyilkos. Ez az. John, wait for me! Get a move No on. way I'm scared. It's as easy as pie. Ebben az meg. Ez a Sherlock Holmes játékokban is szerette ezt a középen tartósat. De bazd meg, hát még billegsz, amikor szépen középen tartanak. Na, hülye gyerek, érj már át. Túl profi vagyok neked, mi? Akkor rég kinyitod volna a játék. Come on, it's your turn. Wii, és mellé. Nem. It's time. A jump of death. Meggyőző névó Jump of Death. Halló, játék? Na, bezeg a D-bet is. Ezt is. Mit nyomjak még? Whoa. Let's play hide and seek. You go and count to 20 and try to find me, okay? Akkor is van. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Lehetne csalni, de most végignyomom. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. John! My foot. My foot is stuck. Grab on. I'll put it over there. Crap. It ain't gonna work. What are we gonna do? Hang on, John. I'll get help. Just hang on. Go on, hurry. I think the water's rising. I'm És hurrying. így ez belül I'll lehet be right back. is sorozatgyilkos és pszichológus szerintem, de But the poor kid never did find any help. And his brother drowned in that pipe full of rainwater. The boy that lived, what happened to him? Well, all I know is he got separated from his parents. I think he got adopted. Well, looks like a storm's coming. I guess I better be getting home. örökbe fogadták, felnőtt és pszichológus lett. Azóta is origamis gyilkosként járja a várost, és kisfiúkat gyilkol, de miért? John Shepard drowned in the rain while holding his brother's hand. Do you think he could be the origami killer? Come on, let's get back in the car. Na, akkor próbálj meg eljutni a kocsig. A legnagyobb kihívások, ott messzire kell menni, de faszé kell visszasétálni. Ez bezzel nem tudjátok egy átvezető jelenettel megoldani. Wait, What's the matter? that man over there. Yeah? It's Charles Kramer. Gordy's father? What's he doing here? Por Dios. Dum dum dum. He's putting flowers on John Shepard's grave. Hát bassz meg. Hova medizom? Eddig túlélted. Minden megteszek, hogy túlélted, nem tudok garantálni, mert életképtelenek vagytok. Sajnos. Na nézzük. Gordy nagyon gyanús. Túlságosan sok ilyen mutat rá. Túl sok ilyen mutat rá, és a játék a logikák ezt nem szokták szeretni. Mendez. He's the guy who rented the Doc's apartment on Marble Street. I better be careful. He might be the killer. Bartender. He'll know where I can find Paco. Próbál. Jó, bocs, hogy zavarok. Paco Mendez, the guy the Doc lent his apartment to. Not the kind of guy you take home to Mom anytime soon. I'm gonna ask him a few questions. Still haven't gotten over my encounter with Dr. Death. Ja, látom, nagyon-nagyon szarul vagy. Ez kurva jó mondjuk, igen.
Paco is one of the buddies of Dr. Death, and I better watch my step. I'm looking for Paco. Paco Mendez? What? Paco Mendez. Do you know him? I should. He's the boss. He's over there in the VIP lounge. Jó, de szimpatikus. Okay, thanks. A section reserved for select guests. Shouldn't be too hard to find. Hát már nem mutatták. Na, gyerünk, juss már! Hát ez hihetetlen. Sorry, lady. Invited guests only. I've got to speak to Paco. That's not possible. Mr. Mendez has asked not to be disturbed. Paco. Te se hülye vagy? Nem, én bemegyek. De ne arra menj! Isten, életképtelen. Paco's Pacoon isn't letting anyone through. Gonna have to think of something else. Ez az irányításon kritikán alul. Paco seems to like his girl sexy. Sexy in a kind of dumb way. Maybe I could catch his attention by strutting my stuff nearby. Igen, ez egyértelmű van. Meg ez a tánc, ez nem fog segíteni. I'm gonna have to rethink my strategy if I want to talk to Paco. I've gotta find someplace to change. Vagy úgy. Melyik nem tudsz levetkőzni? Istenem. Akkor egy újabb fürdőszoba jelenet, ez a játék beteges fürdőszoba, fétisben szenved. Toljuk ribancosra. Time to play the sexy girl. Azt a... Ez... mekkora átalakulás volt. Azt a kurva, hát ezek... Kész, föl se ismerem. Hát ez... igen. Beteg. Elég lesz. Volt még valami lehetőség. Ó, hát ez kell a ribancitás mesterfakon. Szúrt ki a szemet, basszony. Őket sose fogom megérteni. A szemceruzázás, basszony. Biztos, hogy az első mozdulattal kiszúrnám a szememet. Haladjunk már! Hát még ribancosítani rajtad? Ó, hát persze, de...
Erre nem gondoltam. Akkor ribancrobogó előre. Ilyen csak öttenszőt fog tudni, hogyha már... ide föl lehet állni, nagyon jó. Ne aprózzuk el. Akkor műsor. Ja, bazd meg. Oké. Oké. Erre nem gondoltam, hogy nekem kell irányítani itt. Kurva jelve. Azt hittem, hogy így fog meghalni. Ribancrobogó hadművelet, úgy látom, sikeres. Hey you! Eskátot ne hagyd. It's your lucky day, sweetheart. The boss wants to invite you to his table. Hey, thanks for accepting my little invitation. You know around here, honey? I think I would have noticed you before. My name's Paco. And you? Madison. I'm Madison. Használd az eredeti nevet, okos. I like the way you move, Madison. Tippelek, ribancos az eseted. Well, maybe we can continue this conversation somewhere more private. Oh, sure, baby. Yeah, come with me. Ez a kommunikáció alap problémája, tök más gondol most ez alatt a... Próbálj meg elindulni, légy szíves, indulj meg, köszönöm. Akkor... Ribanc vagyok, nem mozgáskultúrában magasan képzett személy vagy életképes. Ez az. I go in, I make him talk to the gun, and I get out of there before I get into big trouble. Everything's gonna be alright. Everything is going to be alright. Nem tetszik ez a terv. Kár, hogy ebbe bele fog dögleni, de... Hoppá. Oké, megy... Majdnem. Na bazd meg. Menjünk már be az ajtón. So, welcome to my little kingdom. Ja, hát figyelj, ilyen nagy gazdag embereknek ez így megy. Oda milyen ribanc, hogy legyen sugar daddy. Just get in the way of the good things, sweet cheeks. Aha, terv már jól alakul. So, show me what you can do. Take it all. Slowly. Take it all on, baby. Beszéljetek. Could I have a drink? You know, just a little drink to break the ice. We already broke the ice, Mama. Let's get wet. Come on. Do your thing, girl. Could we just talk first? Oh, no. We don't need any more talking, baby. I'll talk. Megmondtad, hogy nem esett az okos nő. Show me what you can do. I'm sorry. I think there's been a little misunderstanding. Look. I'll just go. No harm done. Another time.
I think it is you who have misunderstood, honey. I'm tired of wasting my time. It's now or never, baby. I never take no. Jó terv volt, én mondtam. Így mondtad, meggondoltam, ha nagyon szeretnék neked táncolni. Ó, te állat. Húzd ki magad. Igen. Ez a játékban az. Think of something. There's got to be some way out of here. Oh, puke if he so much as touches me. Oké, most így mondod, azt utána tettőzni. Ráfecs. The lamp. If only I could find some way to grab it. Oh, I know! Szia, Pintyusz, megérkeztél? Azaz, KO. That's what I call kicking butt. You go, girl. Milyen szövegek ezek? Ezt nevezem ütős fenék. Király volt. Okay, Act 2. Let's hear Loverboy sing. Érte nem kell. Na, oké, a ribanc. Beszéljé. If you call out, I'll kill you. Got it? Shit. What you want? You rent an apartment on Marble Street. I want to know why. An apartment? I don't know what you're talking about. You haven't got the balls, lady. But you're gonna know balls when I catch up with you. Ugh! You fucking bitch! I'm gonna kill you! Boss? Is everything all right? Yes? Where's Paco? I'm sorry, he can't come to the door right now. He's all, tied up at the moment. Oh. I see. Sem is hazudott. A legjobb hazugság az igazság. Ennyi. If you value those prized balls of yours, Paco, then it's time for you to talk. Most kapni fog. What you doing? Stop it! Stop it! I'm only getting started. How about some more? I never set foot in that apartment. I gave the keys to some guy. He said he needed a place. He had money. What was that guy's name? I don't know his name. I swear. És te bújjál nagyon. Jó, azt mit tudom, Jan. Shepard. His name is John Shepard. That's all I know. I swear Ennyi. it. Az erőszak mindent megold, és még a memóriát is javítja. There, that wasn't so hard, was it? I really appreciated this romantic moment, but I gotta dash. See you next time, lover boy. Na, meduzom kemény. Ó, bazd meg, viszont sétálni kell, az sosem megy. Nem fordulsz meg. Ufa, élet.
time to get out of here. I've got a massive headache. The name he gave me, John Shepherd. Could that be the name of the killer? Guess I'll soon find out. How about that? You didn't do too badly now, did you, girl? Csajnak nagyon komoly problémái vannak az önbizalmával. Kurva gyorsan ki kéne innen jutni. Igen, a ribanszobogó hadműveletet követi mindig a flipper golyó, és előzi meg, és követi a flipper golyó hadművel. Gyerünk már, hát nem igaz, hogy nem tudsz acsítani egy kibaszott tömegen, anélkül, hogy... Úgy nyomnám a shiftet, hogy fusson. És most jön az FBI ügynök ugyanide. Mondom. I'm here to see Paco. Paco? There ain't no Paco here, fella. Get lost. Are you absolutely certain? He's in his office. Take the stairs over there. Vele is át kell menni. Még kell mászkálni ebbe a játékba. Aha, itt lesz John Shepherd és kinyírja. A crazy bitch came around here asking questions about the apartment on Marble Street. I don't know what you're doing down there, and I don't want to know. But whatever that shit is, it's beginning to draw attention. Look, man, I know you kept me out of prison and all, but that fucking bitch nearly killed me. Do everything you ask. Börtönbe. I think my debt to you is paid. Ez tényleg a... Hey, what you doing? Don't fuck around, man. No. Nekem is mindenhol I can still help you out. No, don't keep me. Persze, nehogy haladni tudjak normálisan. De jó katonája van, bogzsák, minden. Ez a gyilkos bazdák. Arion. Mondtam, hogy ott a gyilkos. Gyerünk. A katona. Nem jó. Kurva egy darab a csávó. Fuss te! Ah, köszönöm. Did Paco
know the guy came to see him? Sorry, I don't speak cop. Watch my lips, asshole, cause I got no time to translate. Did Paco know the guy? Yes or no? John. Shepard. He said his name was John. Friend of Paco's. Always let him straight up. Shit, the killer may have left some clues in the office. I seem to spend most of my time getting the shit kicked out of me. Paco knew the killer. That's why he was killed. Milyen gondolataid vannak? I'll end up a basket case if things keep going like this. That bastard nearly broke my neck. Van ez az? Sem el nem akarsz menni? Új játéknál adj egy kicsit egyértelműbb, hogy mit akarsz tenni. He could have killed me. Why didn't he? Azt akar, hogy elkapja valaki, hát sorozatgyilkos ezért csinálja. Na nézzük. Orion. Jézusom. Madison Page. What was a journalist doing here? Újságíró. Na, ezt is megtudtuk. Orchid pheromones. The fucking origami killer. Paco Mendez was no saint. His rap sheet reads like the telephone book. Volt ott minden. Annyi nyomva, hogy nem is bírom megvizsgálni őket. 45 caliber. Paco Mendez, azt tudjuk, hogy geci. Istenem, mozogj már jól. Nem? Nem akartam kivenni. Nem oda mutattad. Jó, ez a Paco volt. Baszulj meg. Ez az én fegyverem? Hát azt jó, nem hagytuk itt. Madison Page? She may be a witness. Láttad volna. Jaj, Istenem, ezt jól irányítható valami. Hopp, egy nyom. De ne!
Madison Page. ...84, öregebb, mint én. Okúva jelbe. Ezek ez itten. Amiket megnéztem. A bullet, right between the eyes. Instant death. Szarügy. Valakat már néztem. Nem. Fordulj. Erre, ne arra. Jó, akkor lesz a... 45 caliber semi-automatic. It was too dark. It all happened so fast. Didn't have time to see his face. Hey. Jót. His coat pocket. I tore it off during the fight. 2 receipts from the same gas station. Interesting. Interesting. Szokott tankolni. Jó, beverték a fejét. Got the shakes and the cold sweats. Gotta get back to the hotel fast. The suspect dead. Someone tries to kill me. On the right track, do you think? Gotta go. Need to think about all this. Senki nem szól senkinek sem. A hatóságokat nem szeretjük. Ezt a diszkót gyűlölöm be. Na, mindegy. Tudjuk, hogy nagy darab. És úgy emlékszem, az a kis gérnyák csávó, az nem volt egy darab. Dudaguna Hotel. Maximalizálva. Jézus, nem tudok már beszélni. Össze kell kapni magunkat, hát mert így nem kapjuk el a gyilkostot. Újat vágott le, embert üt, már volt itt minden. Hol BÜG-be ezen, attól biztos előrébb vagyunk. Na, meg átöltözött. Ethan, are you all right? I killed a man. I had no choice. I had no choice. Mondogassuk, ez biztos igaz lesz egy idő után. You're not the origami killer, Ethan. You're not responsible for those murders. I can prove it. That changes nothing. Saving Sean is all that matters now. Az átvezető videók nem olyan szörnyűek, mint a... És komolyan. Miért? Na ne. Miért?
Csak van egy ilyen megmentő hajlam. Nem gondoltam, hogy egy csókot irányítani kell. Az... Csináljátok új gyereket. Problem solved. Mi volt ez a Detroitban is volt? Nem hiszem el, hogy beakad a laptopomba a kurva egér. De... Gyerekek, ebből nem lesz így szex. Most miért nem csinálod? Valami bug van. Na végre. Túl gyors voltam. Nem értem ezt a játékot, esküszöm. Biztosan arra megtaláljuk a gyereket. Csak kevény vagy, egyébként egész jó. De bízok az FBI ügynökre, igazat adtam. Kicsit úthozzátok. Szóval. Végre igen, csak nem értem, tehát a végén ez kurva jó lenne, meg mit tudom én, de most? Egy picit szerintem sok ez egy játékhoz. Ebből úgy ennyi látszott ki a gyerekből, úgyhogy egyetlen egy ember tudott volna oda vezetni, ő most éppen dug. Szürreális ez valahogy. Megöltem egy embert. Oh, akkor dugjunk. Nekem mindig persze a csatorna az nem az a problémám, hanem az, hogy értelmetlen volt most. Tehát... Ez hol vitt előrébb? Mit adott? Szakad az eső. Kurva jó. Most jön egy zuhanyzós jelenet. Szia Csonti, hello. Hát pont a legjobb részről lemaradtál. Irtózatos kupirc volt. Totál story. Semmi történeti értéke nem volt. Azt leszámítva, hogy dobtak egyet a karakterek, az ő filmek szerintem szépen fulladt, szakad az eső. Nem sok kell ahhoz, hogy csál legyen. Tényleg ki akarsz menni alsó nadrágba? Ki? I've already wasted too much time. I've got to get through this last trial. She's the only person I can trust. But now I have to be alone to do what I have to do. Mikor jó újságíró lehet, csak. Only one more origami figure. Then I find my son.
De akkor mi lenne, hogyha megpróbálnánk vele valamit kezdeni? És azt kell még erről tudni, Csonti, erről a játékról. Na, és mióta játszottál? Oké. Akkor most már a procrastinationből elég volt. Mit tegyek még neked? Things might have worked out between us, if circumstances had been different. Tök hülye vagy, bazd meg, hogy éneken gondolkozom. She's still asleep. No goodbyes, no explanations. I'll just leave before she wakes up. Ez a te szobád. Nem vagy felöltöző. Nem tudjuk, mi az utolsó orrig. Jó, realizált, hogy ott vannak a ruhái, király. A csaj se ébredt fel semmire. Ez az ágyba vissza. Ugye ez a Detroit Become Human-nak az előjátéka. Tehát ez volt az előtte lévő játék. És azért itt még nagyon-nagyon-nagyon sok kísérletezés van, meg nézzük, ez a gyönyörű póló, ami mint egy pajzs, vagy mi ez, páncél olyan. Nagyon jó. Ez a te lakásod, drágám. Az origamit vegyük föl. Az origamit vegyük föl. Mondom, az origamit vegyük föl. Köszönöm, patkány. Föld meg a nőt, aki veled van. Rainbow Lane. Egyébként Winnie Madison életképesebb egy fokkal, mint te. Csajkabátja legalább? What the fuck? Ezt nem tudom olvasni, ezt a halandzsát. I should have guessed. All this time and I had no idea. Ethan, what's the matter? I thought I meant something to you. Listen, Porti. You're a pretty good nurse for a Vagy új pályák vannak ott, vagy mi? Ethan, I wanted to tell you, but... What kind of article were you gonna write? My life with a serial killer? No. How I caught the origami killer. Maybe you'll get a book deal. I hope it was fucking worth it! Ethan, it's not what you think. You lied to me, Madison! All this time you fucking lied to me! I thought you wanted to help me, but you're only thinking of writing a fucking book! It's true. Én is elkaptam valamit szerintem, sőt az egész családom végigment. Jobbulást, Csonti, minél előbb jobbulást. Én tegnap voltam nagyon rottyom. Kedden szarú voltam este. Tegnap egy reggel tök jól kezdtem magam érezni. Pontosan pénteken voltam cimboráknál innen. Amikor szombaton mentünk május, még éreztem vesélni, kicsit izületek. Aztán vasárnap szó, hétfőn tök jó voltam, kedden szarul, szerdán napközben egész jó, amikor streamelte, úgy elkezdett fájni a fel, meg kezdtem így legyengülni, lefeküdtem stream után rögtön. Ma fölébredtem, ma már egész jó vagyok. Neocitrán, fájdalomcsillapító. Bocsánat, nem tudom, mit mondod, de leszarom. Sok tea. Nagyon sok folyadékot így elég magas láz mellett. I'm so sorry. Mi semmi. You're leaving, aren't you? Ja, mondom, én már jó vagyok, köszönöm. Neked jobbulást. 31 és fél. Ha meg hűs. Kihűtték. Take care, Ethan. I can't lose you now.
Na, ezt a tyúkot, bazd meg, már is róla szól az egész. Csak azért, mert jól áll rajtad a feszes farmer, meg a tanga, tudom én, nem te vagy a történt főszereplője. Ő gyerekét kell megmenteni. I'm gonna go find something to eat. Wait for me, I'll be back in 10 minutes. I think I'm starting to fall in love. Hát mondjuk, aki a párkapcsolati részt írta. We'll find his son and prove he's innocent. I'll be able to help him now that he knows who I am. Now we gotta find his son. And I think I know where to start looking. I was so afraid he wouldn't believe me. Wrong move, idiot. I should have admitted everything earlier. Nem tudom, hova indultunk el, az a baj. Az meg. Várjál, 207-es az enyém. A saját szobámba megyünk, akkor az 207. De az nem erre van, az. Ó, hogy azt a járásképtelen Nancs nénikének a lerugott szarvaszílit. Itt szét és az ott az enyém a sarkon. Valamelyik. Vagy ez, vagy a másik? A másik. Nem ide indultunk. Hova akarok eljutni? Ez igaz. Érdekes, hogy én nem szoktam belázasodni. Ami egyébként azért szar. Egy csomószor volt, hogy éreztem, hogy szarul vagyok, és más is mondta, hogy itt ő elkapta ezt-azt, és akkor láz, és 3 napot kieverte. Én meg kurva sokáig voltam szarul, és ha belázasodtam volna, akkor ugye kiizzadom. Ő nem lázasodom be. Nehogy elárult be az meg, ja, itt a lépcső folytatás. Nagyon jó. Én nem tudom, hova megyek és mi. De nincs ilyen, hogy... Ó, rendőrök. Ó. Cops. They're looking for Ethan. It looks like a raid. Itt a megmászhatatlan lépcső. Ne szórakozz velem, játék, ha nem tudsz. Ez csak egy kameraszögből lehet bejutni. What's going on? This is great. Like being in a TV show. Who'd have thought it? The origami killer renting a room here. He registered under a false name, but I recognized his face. Szájba vernélek. Come on, what was the damn number? Jaj, nem jó. Come on, come on. Szerintem be kell írni a számot. Hello? The cops. They're in the motel. You've got to get out of here. Kétlen jót nyomtam. He's still on the move! Get him! He's making a run for it! He's on the balcony! Nem fogjátok el megint? Meg kell menteni a kurva kölkömet.
Reméljük, hogy egy helikopter a tetőn. Az meg. Ez olyan félelmetes. Én hogy fog megszökni életképtelen rendőröket? On your knees, hands behind your head. Easy, pal. Nowhere to go. You're surrounded. Holy fuck! Mi ez, becsüli a rendőr, vagy? Hát venni kell valamit, bazd meg! Hey, what's the matter with you? Whoa! Kaptunk egy taxit. Ja, bazd meg, ez a magyar munkamorál, hogy akkor is be kell menni, ha megdögmensz, egy másokat is megfertőzze, kettőt egészségednek se jó, ez... Na, megint kaptam 2 achievementet, király. Lauren? I'm sorry, Scott. You should have listened to me, Mr. Shelby. I told you to drop the investigation. Your son is a serial killer. How many people does he have to kill before you turn him in? Gordy has his faults, but he's still my son. You have no children, Mr. Shelby. You can't possibly understand. You leave me no choice. Your investigation is over. For good. Lauren az elárult. Ja, hát nyilván ez egy epikus akciója lett volna, de ezzel az irányítással ez nem megoldható. Ó, basszáj be magad. Akkor túl kell jönni Laurennek, nem ez a jó hírom. Mondom, neki nem. Biztos. De te achievement vagy nekem. Nem lehet letépni ezt a kormány? Lauren! Lauren, wake up! Lauren! Goddamn fool. Nothing's gonna work if I don't switch on that ignition. Zseniális, bazd meg. Ne! Lost consciousness. Windshield's about to pop. Hurry! Ez az. Gyerünk, menni fog.
Már nincs az egér az asztalon, csak mondom. Lauren, wake up! Nem ezt kell tovább csinálni. Ez miért volt jó? Ott hagytuk Laurent, ez most komoly? De... Miért? Játék, miért nem mondod el, hogy ilyenkor mit akarsz? Bastard. I'm gonna kill you. Na, legalább őt játékot basszunk. Tehát azt hittem betörjük, én nem fogtam meg... Ha, mindegy. Hello, megjöttem. Nem kérdez büntet. Arra van valaki. Kövér csávó. Az meg! Tudom, hogy teszed ezt a várost ezzel. Stay back! Don't come near me, or I'll shoot! Fucking asshole. Ez az adjál neki. Keményen. Please, don't hurt me! Jaj. Kurva széken akad ez. Bastard! Lauren is dead! You fucking killed her! Stop! I beg you! Nem, nincs kegyelem. Your idiot son killed all those kids, didn't he? He's the origami killer. No! No! He's innocent! He's not a killer! Not a killer! You're a fucking liar. Now tell me the truth. No! No, please! Don't hurt me! Last chance. I don't know! I swear! I don't know anything! Oh. Oh. Stop! Stop! I beg you. I'll tell you everything. Na, milyen beszédesek lettünk. Gordy always wanted his fun, you know. He wanted to be like the origami killer. He kidnapped that kid and he held him under the water for a little too long. Akad le a részletek, újra töltött, csak épp akkor volt vágás. An unfortunate accident. He just wanted to play. He told me everything.
He was crying. He Tudom, was so hogy nem sorry for what had happened. Desert Eagle-je van 17 lőszerről. Gordy is my son. No one will miss him. What? That boy, Gordy killed. No one will miss him. He was street trash, like so many others. Oh, you disgusting pile of shit. And what about John Shepard? Why did you put flowers on his grave? I own the construction site where he died. I never forgot. I've been putting flowers on his grave for 30 years. John had a twin brother. What happened to him? I don't know. He was adopted, I think. His mother should know. Her name is Anne. Anne Shepard. That girl, Lauren, she was just a whore. Most halsz meg. Come and work for me, Shelby. I'll pay you well. You'll be able to have all the girls you want. Never say her name again. You hear me? Never. Hold on. My heart! My heart! Quickly! I need my pills. In that drawer, there. He killed Lauren. He got what he deserved. Ja, ki kellett volna sétálnom? Shelby! Come back! I fucking order you! Come back! Parancsolgass a pokóba. Verettelbe is lehet bővített erő Shelby. Ő megoldja. Scott Shelby. Kevés a morális döntés egyébként. Csak egyre szalabb a játékban. Bezzek vége milyen jó volt, most meg már megöregedek. Milyen fogsz keresünk egy portáncba? Hello, I'm looking for Anne Shepard's room. Please sign the visitor's book. Ja, honnan tudja? Are you a member of the family? Yeah, you could say that. Oh, she'll be pleased to have a visitor. No one ever comes to see her. With the Alzheimer's, she has trouble remembering things, but it'll still please her. You know. It's room 19 at the end of the corridor. Thank you. De... Aha, tökéletesen tudsz járni. Gratulálok. Ezeket a kamera nézik. Szóval így... Ezt hittem fölveszi, ezt elviszi neki. Teopata, gyilkosszak az anyjának, annak he. 18, 17... De... Istenem, tanulj már megjárni, lányom. Na, 19, váltsunk meg kamerakép. Nagyon jó. Hello, Mrs. Shepard. Is it time for my pills already? No, Mrs. Shepard, They're never on time with my pills. I don't know what they do here. In the other hospital, they were always on time. But here...
My name is Madison Page. I'm a journalist. I'd like to ask you some questions about your son. I don't like this hospital. The food isn't very good, you know. És arra mit gondol a fia és sorozatgyilkos? Try to remember, Mrs. Shepherd. John's twin brother was placed with a foster family after the accident. What was the name of the foster family? I asked them for a television, you know. They said I didn't have enough money. It's a pity. I'm fond of television. You had a son named John, and John had a twin brother. Do you have my pills? It's time for my pills. Mrs. Shepherd, your son may be linked to a series of murders. Perhaps you have some information that could help the investigation. Are you a new nurse? Where are my pills? I think your son is in trouble, Mrs. Shepherd. He's done some terrible things. I need to find him. Do you understand? Terrible things you're telling me. He never came to see me, can you believe it? In 10 years, never. No one forgets their mother, do they? Do you remember John? My Johnny. He is a good little boy, you know. I know what happened at Carnaby Square. Do you remember? Carnaby Square. I think I used to live there a long time ago. We didn't have much money at the time, you know. We had to make do with very little. Your other son, Mrs. Shepherd, John's twin brother. What was his name? What other son? I have no other son. I never had any children. Vannak problémák a nénivel. De várjál. És tudok origamizni. Jó. I love origami, but that's not my favorite one. Rohadna. Nem. Szerintem nem. Nem. Én nem tetszett neki. De mindegy meg tudom gondolom csinálni. Nem lesz elég papír, legyen a dog. Oh, you know how to do these little dogs too. My children loved origami. I taught them how to do it. John loved the little dogs. He always wanted to call them Max. Max. All dogs with the same name. I was wasting my time telling him they couldn't all have the same name. But he always wanted his paper dogs Max. It's funny, isn't it? Did you make these origami figures?
My little paper animals. They played with them for hours. I showed my boys how to make them, you know. Yes, your boys, Mrs. Shepherd. John and... what was your other son's name again? My other son? I only had one son. My little Johnny. Seems to be working. She's remembering stuff. Gotta find something else to show her. Ez még kurva jó volt azért, hát. De mit mutassak neki? You don't seem to get many flowers, Mrs. Shepherd. No, but I love them. My son knows that I love flowers. I know he'll bring me some. Parancsolsz? Hát megcsináltam a formát, bazd meg! Nyisd ki azt a szart, mert leverlek, mint a taknyot. Ez az egy kép. Are these your children, Mrs. Shepherd? John and his brother? Is that them? They're good little boys. Their father never looked after them. Always drinking. They didn't have an easy life, you know. Tony, ezt biztos 100%-osan értettem. Mire gondolsz, hogy nem ismeri fel a fiát? Hát fürdőszobát, itt minden fürdőszobába kell menni. Biztos nem telt ezen. Juhászak értünk. Mi a fasz lehetne még ennek emlékeztetőül adni? This woman might be the origami killer's mother. Must be some way to get her to remember. Her memory is coming back. Don't stop now. Just remember. All right, no point in wasting my time. I won't learn anything more by staying here. It'd take days, if not longer, to find the name of the family that adopted her son. Sean Mars would be dead by then. All right, no point in wasting my time. I won't learn anything more by staying here. Ebben nem biztos. Nem tudom, mire kéne még emlékeztetni, hogy milyen nyom van itt, mert úgy mozogsz, mint egy agyhalok. Nem vagyok előrébb, válaszol már, hogy mire gondoltál. Jó, hogy ő hozzon zseniális ötlet. Ott volt valahol virág. Azt hittem arra... Does Mrs. Shepherd ever talk about her past? It's not all very clear to her now. Sometimes she'll remember the oddest things, though. I suppose if she sees something that reminds her of her past. Does she get many visitors? She's been here for 10 years and you're the first. Igen, tudom. I'm looking for her other son.
he was adopted. I mean, he's probably changed his name. Is there any official documentation on Mrs. Shepherd? No, there's nothing really. Nothing about her family. I guess if her son was adopted, then she's the only one who could tell you about that. Sometimes, if you show her things, it seems to trigger a memory from her past. You might get it to remember. Thanks for the advice. What a lovely orchid. My son's Szóval loved az meg orchids. igazad van. We used to grow them in the back. When John died, I laid orchids on his grave. I cried when they told me I'd already lost one of my children, and now they were taking away another one, you understand. The foster family, Mrs. Shepherd. What was the name of the foster family that adopted John's brother? They were really very nice people. I met them, you know. In the beginning, I used to go and see my little boy. And then I got sick and I couldn't go any longer. Perhaps he thought I'd forgotten him. He must have thought I didn't love him anymore. His name, Mrs. Shepherd. What was his name? But I loved him. If you only knew how much I missed him. Ethan. Please, Ethan. Anne. His name. Gosh. What was his name? Come closer. Ajaj, ez fájni fog. Fogja harapni. Ez neked játék. Ezt én miért nem hallhattam? The last origami figure. The last trial. The last origami figure. The last trial. Ez betegebb, mint a Detroit. Ez biztos. Sztoriban... Hát nem mondom, hogy jobb, de talán jobb. Betegem, nem betegebb. The last question. Are you prepared to give your life to save your sons? There is a deadly poison in this file. It will kill you in exactly 60 minutes. If you drink it, you will get the last letters of the address. You will have enough time to save your son and say goodbye to him, but then you will die. You can drink the file or decide to leave. The choice is yours. Na, dugjuk tovább a csajt, vagy ne? Ezért volt jó, hogy megdugtuk, na most meg fogunk halni. Melyikig?
The last letters have been sent to your phone. Most lesz kieső, és ebbe szarsz. I did what I had to, Sean. Your dad's coming to save you. Itt mindent élje szakszít, kérem. We've only got a few more hours left to save Sean Mars. There has to be a goddamn clue somewhere. Már körülbelül pár óra óta eltelt 3 nap, de fasza. This kid's gonna die, and I'm going around in circles! All packed up and ready to go? What are you talking about? The investigation's over. We know who did it. We no longer need your services anymore, Norman. So you can ride your files all the way back to Washington. I'd be lying if I said I was gonna miss you. The investigation isn't over. You have absolutely nothing on Mars. Mars is guilty. Case closed. Anyway, it's no concern of yours now. You're off the case. So pack up and fuck off. Blake, you are an unbalanced, psychopathic asshole. I'll take that as a compliment. Honestly, I don't give a shit what you think. I found the origami killer. Everyone's happy. End of story. Have a nice trip back, Norman. Pedig komolyan mondom, a legéletképesebb a Madison karaktere. Aki gondolkodik, aki nyomoz, aki infókat szerez, meg egy csót nem tudom honnan. Na mindegy. The killer's name is here. Somewhere in this data. I just have to find it. Find it before it's too late. Oh, one last thing, sir. You should be careful not to overindulge in you-know-what. It can be dangerous. Húzd már innen. Very dangerous. Dolgozzunk. It'll end up killing you if you're not careful. No, kiveszek egy That would be hónapszabit. most unfortunate, sir. Ari was in record mode when I was fighting with the killer. Perhaps there's something on it.
Ott lehetett volna elemezni is. Gold watch. I'm sure I've seen this before somewhere. Nem. Blake lesz. Ne. Nekem gyanús volt, hogy ennyire... The watch they give for promotions to lieutenant. The killer is a cop. The sword was already in Paco's office. It's got nothing to do with the killer. Csak akartam azt elemezni, csak... Ezek pont jó helyen megállítani. The gun the killer left at the Blue Lagoon. Perhaps there's some way of tracing its history. De hát azt mondta, olyan hülye vagy, mint a ség. Impounded in a police case 5 years ago, the gun is still supposed to be in police custody. Who checked it out? If not a cop. Two receipts from the same gas station. Might be near the killer's home. Ugh, that doesn't get us anywhere. De a geolokáció most segíteni fog végre egyszer az a kurva geoanalization. The killer lives in this zone. 342 people live around there. Not good enough. Gotta find a means of identifying the killer more precisely. Looks like the killer is a cop. Carter Blake! That would explain the dead-end investigation and his desire to frame Ethan Mars. Én megvádolom Blake-et, srácok. Show me your left breast. What? Your left wrist. Killer's got the same gold watch. Yeah, and so does every other cop in this precinct who's made lieutenant. So does every person who's ever bought one in some shitty mall. What's your fucking point? It's a pretty odd coincidence. What are you trying to say, Norman? What are you accusing me of being the origami killer? Yeah, I think you're the killer, Carter. Watch your fucking mouth, Norman. You're about to make the biggest mistake of your life. Szia, Veróci! Hello, hello! Lieutenant Carter Blake, you're under arrest. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used as evidence against you in a court of law.
You should be locked up. You're a fucking lunatic. Jesus Christ, Jaden, you completely off your head? Accusing Lieutenant Blake of being the origami killer? I have proof, Captain. Your proof is a load of bull, Norman. All you have is a load of crackpot theories. I'm taking you off the case. Pack your bags and go back to Washington. Your superiors will hear about all this, believe me. Okay. Hang on, John. I'll get help. Just hang on. Go on, hurry. I think the water's rising. I'm hurrying. I'll be right back. Mi a fasz? Need to get help fast. John's gonna drown. John's gonna drown. Dad, I've gotta get Dad. He's the only one who can save John. Gotta move. Mom's work is too far away. I'd never make it in time. This place is completely deserted. There's no one around to help. Dad, it's John. He fell into a pond. Oh, He's get coming. out of here, you little pest. Leave me You alone. gotta come, Dad. Come on, John's gonna die. John's gonna die. Well, that'll be one less greedy mouth to feed, won't it? Jézusom. Please, Dad, I'm begging you. John's gonna die. John's gonna die, Dad. Scrap! Ilyen ember... Ó... Please, Dad. You've got to save John. I tried, John. I really tried. But he wouldn't come. Please don't die, John. Please. Ó, bazdmeg, és ő lesz Ethan, és azért a próbája tesóját nem sikerült megmenteni. Don't forget about me, Scotty. Scotty? Mi van? Scotty? What? Scotty. Tudom, ez a vége. Mondjuk így, hogy szedi össze... Inkább, mint ha valaki utánt akar. Nem lehet ő, hogy gyilkos. Ő valaki fedez.
Srácok, én totál nem értem, mi van itt. Nem is ő hozta. Csaj hozta a jegyzőt. Én kész vagyok, az meg. Csöcsös csajok. Ez bazd meg. Most ő a gyilkos, vagy csak takarít valaki után? Nem lehet ő a gyilkos. Uha! Nem tudom, mit kéne csinálni. Ez mi? Yeah. Miért nem volt ilyen jel? Ez oké, de nem ez a jel. Ó, simán mozgatni kell az egeret? Ez lesz az. Igenis, főnök. Hát nem tudom, ez itt mi ez a jel? Aha, ez. Az meg, hát ilyen még soha nem volt. Mindig ott van az egér. Yeah, lost your touch, girl. Basz. Ki vagyok húzva. The origami killer's apartment. There must be something that'll tell me where Sean Mars is. Még jogos. Én elhittem, hogy jó arcos Helbi. Meg se kérdőjeleztem, hogy ő nem lehet gyilkos. He used to be a cop. Probably
probably knew exactly how an investigation would be carried out. Nem is ismeri. Fürdőszoba, ez az. Aj, már. Se különleges. Túl átlagos. Valaki után takarít. Nem ő a gyilkos. That's where the smell of burning comes from. Evidence going up in smoke. A cop's uniform. Always trust a cop. That's why children went with him. He was dressed as a cop. Ezeket olyan hobbida szekrények hátfalát kopogtatni? Ez mondjuk érdekes. Erre nem számítottam. Sean Mars. Oh, the lunatic's been watching him drown. But it's some kind of a... Shit, it needs a password. How does this twisted fuck's mind work? Gotta be something related to his childhood. What did he call those paper dogs when he was a kid? Max. Got it. Max. The name John gave to his paper dogs when he was a child. What the hell is that? An address. It's gotta be where Sean Mars is. Hurry. There's no time to lose. When the peasants came from home from church, all the children were found. Ja, igen, ez volt az a... Persze játsszál az origamikkal. Ez a leglogikusabb, amit ebbe a szobába tenni lehet. This is where he cultivated the orchids that he left on the chest of his victims. Még volt valami, amit meg lehetett nézni? Na, menjünk. Úr! So you found my little secret? Mondta, ez a csőleg életképesebb. All those children killed just to find a father capable of saving his son? Shut up! You don't understand. There's one child left. There might still be time to save him. Let him go. Do what your father couldn't do. Get in there. Nem volt egy telefon, vagy valami?
Jó. Aha. Okos lány. Lehetne okosabb is. Itt nem kopogtattunk. Üsd a falat, te szerencsétlen, arrafele néz! Gyerünk! Az! Madison a kedvenc karakterem. Egyébként kétletéból Tori magas ő a legjobb. Ja, fölgyújtotta a lakást. Oké. De miért akarsz beleugrani a tűzbe? Miért ezt az egy lehetőséget enged a játék? Hát jó. Az meg. Itt az ablak. Nagyon okos. It's way too high. Már. I'll kill myself if I jump. I gotta find something else. Jó, menjünk erre. Na ne! Menj. It's way too high. I'll kill myself if I jump. I gotta find something else. Mi ez a 3-as gombot? Gyere már föl! Jak to oda bebuje? This is way too high. I'm gonna kill myself. There must be another way. Nagyon idegesítesz. Jó, ott át tudunk menni.
az öres csatorna, ott az öres csatorna. Na, itt fog robbanni. Bum. Megverték füstműn, van ennek a csajnak azért sok mindene. Jó szarampja van. Olyan megerőszakolták, ribanc robogózott. I know where Sean is. I've got to tell Ethan. Hello? Ethan, it's Madison. I know where Sean is. He's at 852 Theodore Roosevelt Road. He's still alive. You can still save him. I'm on my way. Be careful, Ethan. The killer's still out there. No one's gonna stop me from saving my son. Valamit nagyon nem stimmel. Nagyon nem áll össze ez az egész, hogy most mi van? De ezt még azóta is a taxival furikázik. I hope it's not too late. Ott szembe. The poison's gonna kill me in a few minutes. I've got to find Sean fast. Sean! Sean! Can you hear me? Daddy's here. I'm gonna get you out of there. Minden van lakatolva. Ez jó. Ki tudod veszíteni. Igen. Persze oda sétálna. Jaj. Az, megvan a gyerek. My God, Sean, answer me. Don't die on me, son, please. Breathe. Don't die on me, son, please. Breathe. You've gotta breathe. Francia, nem csinálod már.
Sean. Nem már. Lélegeztős. Ez most komolyan ez a vége. Ez a játék kiakaszt. Sean. Oh. I thought you were gone. Dad, I knew you'd come and save me. Sean, listen. You are the best thing that's ever happened to me in my life. A bátyádat nem I want you to szeretem. know that whatever happens, I love you more than anything in the world. I'm not dead. I took the poison an hour ago, and I'm not dead. Úristen, gyerekek, ez... What are you doing here? I did some hunting around. I know who the killer is, Ethan. I can prove your innocence. Congratulations, Ethan. You succeeded. You're the father that I have been looking for all these years. The man capable of giving his own life to save his son. You got what you wanted. I finished your trials. Now let us go. I'm afraid that's not possible. Your lady friend knows my little secret. I don't intend to end my days in prison. I'm going to have to kill you both. I'm sorry, Ethan. You earned my respect. Ethan! Mi a fasz ez a vége? Miért nem hívtál rendőröket ide? És hogy ért fel ilyen? Jézusom, ez a végjáték. Miért nem lővel le? Igen, meg gondolom az FBI-nek jobban kellett volna játszani, és akkor az idejön és elintézte volna. Vagy ha csajja nem vagyok ilyen jóba és elküld a picsámba, akkor nem nyomoz. Vagy nem így nyomoz. Miért futsz el? Itt van fejbe rúgnom. Eddig tök életképes volt a csaj. Most bazd meg!
Az igen. Basz a gyerekek, ez nagyon durva. There was general relief this morning when the police announced that they had found Sean Mars alive more than 4 days after his disappearance. Mars had been imprisoned in a well by the man known as the Origami Killer. The successful resolution of this case was made possible only by the bravery of Ethan Mars, who the police believed at one point to be the killer. It is no doubt due to his great courage and tenacity that he succeeded in foiling the plans of the Origami Killer. The police commissioner presented him with an official apology today. Our main headline today: it is reported that the police have identified the man thought to be the Origami Killer. Scott Shelby, 48, is a former police lieutenant who claimed to be a private eye hired by the families of the killer's victims. Shelby was killed during a massive police operation, but further details have not yet been released to the public. Jaj. Igazából nem akar senkit say a megölni. friend of a friend let me jump in line. If we like it, it's ours. Hát akkor igazából a feleséged, a előző a bátyja kis gyerekednek játszaró. Hey, Dad! I think I found my room! Elnézést. Gyerekek, ez a sztori. It's perfect, Ethan. We'll be able to forget what happened. We'll lead a normal life. And one day it'll all just seem like De mit a már bad befejezzük? dream. Majd 4 óra benne van. We've earned the right to be happy now, Ethan. All 3 of us. Ez kemény volt. Keményebb, mint amire számítottam. Sokkal. Are you sure you've thought this through, Norman? You've got a promising career ahead of you. It's a pity that... With all due respect, sir, I'm done thinking. I need to lead something like a normal life. I've just got a bit too close to everything recently. I need to step back. At least for a while. Hát, elbukott... Will you be coming back to the FBI? I don't know. Robotként. I'm making no promises. You can keep your Ari if you like. This one's going offline. There's a new model due next month. Mm-hmm. I Új think you better modellek take it jönnek. back. It's just a little too compelling and, well, it won't help me where I'm going. The real world. Whatever you want. I hope you find what you're looking for, Norman. I hope so too. Gyerekeket, ez túl volt ez a sztori. És az új modell, ez mi lesz? Connor? Ó,
bazd meg, annyi mindenre nem kaptunk választ. Bazd meg. Sztori. De rohadt sok nem kaptunk választ, mert csomó, nem tudom. Ebből készülne most egy remake, hogy fölfrissítik a sztorit, mert a játékmenetet, lehet letolnám. Hát, srácok, végére értünk, jó volt, igaz volt, nem értem, hogy a motiváció igazából szerintem csak Ethannek volt. Jó, az jó volt, amikor rábjátottak, hogy Scott összeszedi a nyomokat, de ilyen nem pszichológus hogy rakodtam. Ezt a rendőrt ugye nagyon erősen elkezdték bemártani, a Blake-et. Ez az új levágás az nagyon durva volt. Nem is bánom, hogy most sincs hang. De egyébként jó kaland volt. És megérdekelt ki a gyilkos. Sokszor megzavarta a fejet. Itt a tinci-tánci is. A ribancrobogó üzemmód. Lehetett volna olyat is, hogy nem ribancosba tolja. Ezt meg se néztük, srácok. A ribancrobogó hadművelet. Az origami gyilkos. Elfogva. Jó van gyerekek, hát ez volt. Semmit nem enged a játék. Úgyhogy ez lemegy. Nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy itt volt. Ugye nézzünk valakit, akit lehet rédelni, bár nem maradtunk sokan itt a végére. De még szerintem az a játék ez sok embernél kivitte a dolgokat, de nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy én nagyon élveztem, szerintem kurva jó játék volt. Úgyhogy... az Api streamer és befogad. Mindjárt én ezt kinyomozom. Köszi Veróci, köszi. Megvan, hova megyünk. Aztán... Jó, tudom hova megyünk, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Találkozunk jövő héten, legyetek jók és szabatiszták, ezeket a paplan fölé, egyetek mosatlan gyümölcslét. Hello, sziasztok!